Hello mindenkinek, kecskésem, itt látjátok, ez itt egy újabb videó, és Ark Survivor fit tesztezni fogok egyedül, mert kókszék nincsenek itt. Szóval ja, játékról annyit tudni, hogy Steamen ingyenes, és le lehet tölteni, és ja. Most keresek egy meccset. Ja, szóval meddig be nem dob és nem kezd a 3 percet vagy a 4 percet nem tölti be, most lesz egy vágás, és addig is sziasztok. Jó van, itt vagyok. Vártam egy keveset, és ja. Szóval játéknak annyi a lényege, hogy ez egy, hogy mondjam, Survivor feelinges játék, csak az Arkkal összekeverve. Ugye annyi az a lényeg, hogy bedobnak középre, középen vannak bent cuccok, és menned kell. Állatokat kell szédíteni, és aki utoljára marad bent, az nyer. Most ha minden igaz, 14-en leszünk bent, és hello. Ja, viszont a letöltési linkjét a játéknak bedom a leírásba, ugye Steamen keresztül. Szóval ja. Ennyi. Én csak nagyon-nagyon jártas benne, de már játszottam el, szóval ja. Van egy perc, mert megcsinálom a... Hoppá. Nem is így akartam. Drive-ot megcsinálom. Jó van, akkor úgy. Oké. Jó, még 46 másodperc, addig tesztelhetem, amit oké, ugye az X-ek dolog le, rendben. Shift-tel ugye futok. És ja. Játékról az na, nem tudok beszélni. Na, ugye az igazság, hogy a játékkal már nagyon régebb óta akarok játszani, szóval ja. Na van. Egyelőre ennyi. Mindjárt kezdődik a mérkőzés. Meccs. Hat, 5, 4, 3, 2, 1 és akkor go. Bedobott és szépen most ez levisz minket, és középen vannak a cuccok. Most be fogok menni, és 21-en vagyunk bent. Hát az még épp hogy jó. Próbálok minél több cuccot szerezni, és futok be az erdőbe. Ha minden igaz, most itt lesz egy log, igen, meg volt. És örülnék, hogyha lenne itt egy bokor, bele tudnék szedni, fejlődnék is, igen. Basszus. Oké, beleszedtem, fejlődtem. Itt tisztelek. Jó, fiberem az már van, bőven. Kaca? Oké. Lol. Alig jöttek be középre. Szerintem ezt most nyerni fogom. A kurva nyárat. Futás! Van egy pajzsban, ezzel már kezdtetek is valamit. Let's go. Valaki jön erre. De akkor ott innentől jössz itt. Szintén próbál harcolni, de nem megy neki. És megöltem egy gyereket, lol. Jó, nézzük, hogy gyors belenézzük az inventoriába. Ó, az a csákánykát, ami itt van, az minden gyorsan elteszek. Futas. És volt nála 6 idő. Hát ez így jó, lol. Mert nem jött senki. És játékban gravitáció van, szóval nem olyan, mint a sima Ark. Viszont... mindjárt csinálok egy gombát. Szerek egy kis flintet. Stone-t is, akkor futok. No, ez még talán jó is lehet, hogy 2 gyereket fogok megölni a dolgok. Akkora.
gyerek próbál átállni, nem megy neki. És meg is öltem. Hát ez így rohadt jó. Oké. Meg kell ez. Hát akkor így, így. Most nagyon nehéz vagyok, szóval, basszus. Leülök, gyors tolok a életemre meg a mini damage-re. Jó, és rengeteg cucc van nálam, szóval ami nekem nem kell, azt kidobom. Van nem ugye rengeteg fiber, hát jó. 81 stone, az se kell, mert szerintem van még. Ó, megafog, viszont ez most így jó lesz. Van ilyen, ezt kidobom. Mi van még nálam? 145 fiber. Meg tudok mozdulni? Nem. Mi van nálam rengeteg? Ó, van nálam. Jó, most rengeteg bogyó is van nálam. Rengeteg touch. Még fa is van nálam bőven, és most már nem vagyok elfeledve, és megafog van, ennek viszont örülök. Amíg csákányom, meg van egy így, amiben van bőven. Viszont én most craftolok olyat, amit úgy hívnak, hogy... Ó, 40 darab altató, nyíl. Viszont hasznomra fog jönni. Hát egy T-rexet ki akarok ütni, vagy még valami jobbat. Most éppen begolok ide. Most megafog kicsit laggoltat, de majd elmegy, akkor könnyebben lesz. Jó. Ezzel még, hogy tudjak védekezni, valami van. Nekem craftolni kéne ilyet, amihez még kéne flint és fiber. Jó, azt be fogom szédíteni. De hogy ketten vannak, szóval mind a kettő rám fog jönni. Hát megpróbálom ki csapni. Nézzük akkor. 4-es. Fel kell menni, akkor erre felmegyek erre a dombra. Úgymond sziklára, akkor nem ide, hanem erre. És nem fogok utána feljönni. Asszus, ugor. Na. Nem mondta, hogy nem tudok felugrani erre az arra. Oké. Nem engedi, viszont akkor kereskedni egy másik helyet. Úristen, ez hanyas szintű? Egy 3-as, ez meg egy 19-es. Hát inkább a 3-as csapom ki, akkor jó van, akkor váltassuk ki. Oké, belecsapott. Gyere, a másik is jön rám? A másik az ilyenkor nem hiszem. Ez feljön vajon? Nem, jó. Akkor ezt most... Jó, ki aludt? Ki aludt? Nem. Ó, bazd meg, lelökött. Ne, jön a másik futás! Jó, oké. Ezt nem kellett volna. És állok innen, bazd meg. Oké, futás. Innen már nem löklem minden. Hol van? Választok egy könnyebb... oké. Választok egy könnyebb állatot. Mert ez nehéz lesz így. Viszont kajolok, beteszek, nézzük, van-e nálam hús, oké. Körtes. Nézzük, van-e valami... Oké. Nézzük, mit dob le. Ó, de ilyenek nekem nem kellnek. Kéne valami. Utána jöttek, ez komoly. Hát bazd meg. Ott vannak lent emberek. Próbál harcolni nagyon. Ketten is vannak. Inkább nem kezdek ki velük, hanem elfutok. Nem akarok meghalni. Szóval altató nyilván van szó. Inkább elfutok. Jó, rajtam kívül még élnek 10. Szerintem lassan ki fogják írni egymást, mert nem mindenki van tribe-ba. A tribe az ugyanolyan, mint a team, csak tribe. Ja. Viszont nekem, én ezt befogom magamnak. Ne futna el, basszus.
Oké, kifeküdt, és akkor gyorsan be tímelem. Teszek bogyókat. Akkor egyik csak jó lesz neki. Remélem. Teszek be neki egy kis narkót is. Tímelődik, viszont beteszek neki egy narkotikumot is. És addig... Várjál. Crafting, nekem mi kell? Flint és fiber. Ezzel adja jobban a flintet? Aha. Jó, ez kell nekem. Meg fiber. Hát amit nem tudom, hogy akar adni. Hát nem akar fibert adni, semennyire se. Hogy áll közben? Apa. Mindjárt betímelődik az állatunk, és csinálok 14-et, és teszek az életre. Jó, most akkor még akartam staminára, de akkor nem. 8-as. Becraft mindjárt betímelődik. Oké, akkor még egy. Viszont nagy nekem, hogy fel kell ezt be. Ültem. Hagyaludjon el. Szar. Oké, betímelődött közben. Jó. Trial. Elfutok innen. Elfutunk. És keresek egy ragadozó állatot. De megnézem, hogy itt fel tudok-e majd jönni. Mert ha nem, akkor el is kell keresnem. Jó, fel tudok jönni, rendben. Ó, basszus! Ja, várjál, van izé. Nem kell félnem. Jó, van Dodó, viszont ezt a Dodót megölöm most. De jó, megint úgy tette el a spíreket. Ne, paraszó volt. Ja, jó, az megeszi őket. Remélem. Az állatkám az most elintézte őket szépen, és legyen az, hogy ezt előre teszem, és helyette teszek be az Uberit, amit én szépen megeszek, remélem semmi hatása nem lesz rám. Következben, izén, paraszt uram, igen. Lejövök ide a partra. Legyen azt, hogy ameddig a megafog tart, az ott milyen állat. Oké, strike. Jó. Szépen begugolok ide. Ez egy Carbonemis, biztos. Elmúlnám megafogadnak, körülmennék viszont. Jó, tettem az életére, és eltűnt a megafog, és szétlőtt, hogy van-e valahol ragadozó állat. Nincsen, és a fal is még nagyon messze van is. Tudod, de aha. És kifektettek-e? Úristenem, hát akkor nem érem ezt, hogy túl fogom élni. Ó, szőke cigány! Ezt kifektettem. Nem, ez kár volt. Nem rám, oké. Hagyj jöjje. Hagyj jöjje, ezt egy kicsit van. Leküldj ki! Az agyon lövöm, hagyj halljon meg. Basszus, áttört az éjjel, gyorsan urakadtam. Feküdj ki! Feküdj ki! Vagy nem is foglalkozik velem egyébként a T-Rex. Nem tudom, mi van vele. Jó, elszóltam magam, ez most rám jön. Futás! Megy elfele, már rég ki kéne, hogy feküdjön. Most akar engem.
Szarrá lőttem, de nem akar kifeküdni. És rohadt, nagyon fogyó volna. Nem. Elkezdett breakelni a T-Rex. És ez most nekem így jó, mert szarrá tudom lőni. És még van 4, szóval... Remélem csak ki, feküdjél már ki! Hát basszus. Hát mi vagy te? Ó, kifeküdt, ez az. Ez jó. És mit dob le? Basszus. A T-Rexet ütöm? Bazd meg. Se ezzel ütöm, ezzel az ananást tudnám. Ó, szörnyes jók. Jó, az kis az Uber-üt. És belenézek a... Ez teszik ilyet? Remélem, hogy ezt teszi. Hello. Lehet meg kell, hogy jöjjön azt. Feküdjél ki. Bazd meg! Jó, meghaltam. Majdnem betimáltam egy T-Rexet is. De csak majdnem. Jó. Nem tudom, gyerekek, szerintem akkor ez a videó már ennyi is lett volna. Hogyha akartok még ilyen Ark Survival-od a fit tesztes videót, akkor lájkoljátok, és írjátok meg kommentbe. Sziasztok!